világ legnagyobb vára a beépített terület alapján. A német lovagrend építette a 13. században, és egy hatalmas, vörös téglából álló gótikus erődrendszer, amely valójában 3 különálló várból áll. Mehrangárt erőd, India. Jodhpur felett egy 122 méter magas sziklán magasodik. Bár Indiában erődnek hívják, funkcióját tekintve egy hatalmas palotakomplexum és védmű. Impozáns falai helyenként a 36 méteres magasságot is elérik. Prágai vár, Csehország. A Guinness Rekordok könyve szerint ez a világ legnagyobb ősi várkomplexuma. Nem egyetlen épület, hanem templomok, paloták és kertek összefüggő rendszere, amely ma is a cseh állam főszékhelye. Windsori kastély, Anglia. Ez a világ legnagyobb és legrégebbi folyamatosan lakott vára. Hódító Vilmos alapította, és közel 1000 éve a brit királyi család egyik legfontosabb rezidenciája. Budai vár, Magyarország. A Dunaparton elterülő komplexum középkori alapokra épült, de mai neobarokk formáját a 19. század végén nyerte el. Stratégiai elhelyezkedése és mérete miatt Európa egyik legjelentősebb uralkodói központja volt. Szepesi vár, Szlovákia. A szepesi vár egyedi értéke a világban nem csupán a méreteiből adódik, hanem abból a ritka építészeti és tájképi egységből, amelyet képvisel. 1993 óta az UNESCO világörökség része. Aleppói Citadella, Szíria. Az Aleppói Citadella a világ egyik legősibb és legimpozánsabb erődítménye, amely méltán szerepel a világ legnagyobb várainak listáján. Aleppó óvárosának részeként 1986 óta a világörökség része. Edinburgh várkastély, Skócia. Az edinburghi vár nem csak Skócia leglátványosabb erődítménye, hanem egyben az ország történelmi szíve is. Egy kialudt vulkáni kúpon, a Castle Rockon trónol, uralva a város látképét. Hohensalzburg vára, Ausztria. Hohensalzburg vára Európa egyik legnagyobb és legjobb állapotban fennmaradt középkori erődítménye. Salzburg városa felett a Festungsberg dombon trónol, és az évszázadok során soha nem tudták ellenséges hadak elfoglalni.